Bánmór, a csillagös vén lovasai Ötödik rege Zete király fi hazatér Törzsek népek szerte a pusztában, őrtüzek égnek sötét éjszakában. Ahol a puszta az északi erdőkbe ér, ott élt kis népével egyetemben. Kalda, az agvitész. Hűharcosa volt Réva királynak, és bölcs őrzője a törzsek gyepűinek. Azon az éjjelen nem nyughattak gonosz éli dércei, sötét nyárgáltak a puszta felett. Az öreg kalda nem sátrában aludt, mert kancalja kis csikót ellett. Kint maradt inkább az istálóban. Virrasztott, míg végül megszületett a csikó. Kalda örvendezett, de ahogy ellátta fáradt lovait, elszenderedett maga is a puha szálmán. A legsötétebb éjjel volt, ének közepe, mikor felriadt almából. Ahogy kinyitotta szemét, látja, hogy hatalmas, szőrös mancs nyúl be éppen az istalló ablakán, hogy elragadja onnét a kis csikót. Haragra gerjedt Kalda Agvitéz, felkapott egy termetes gerendát, s kirontott a sötétségbe. Ott aztán nem nézett se Istent, se embert, lesújtott vaktában égtelen düvel. S lásd csodát, egy éli sikoltott, mert a gerenda az elevenébe csapott. Nyárgált is megrettenve a beste, elejtve zsákmányát az illatos fűre. Megvan a kis csikó, de megvan más is. Fehér sejemcsomó és egy kőfésű hullott még alá a sötétből. A fehér sejemben kisgyermek sírtogált. Elkerekedett a szemek aldának, felemelt a csöpséget. Nézi jobbról, nézi bárról, ez bizony egy ifjú gyermek. Bevitte hamar asszonyának, ősz hármatnak. Lassa ő is, mit hagyott itt érchon rabló éli térce. Nem lehet barki fia fehér gyolcsban, szép sejemben, Smert unokájukat, ilont, Épp hét napja, hogy elrabolt a bölcsőjéből a gáz északi sarkány, Megörült az ősz hármat asszony, az égből potján csöpségnek. Jósora lesz, itt békében lesz, növekedhet, cseperedhet. kancák tején nevelkedhet. Így is történt, Kalda, agvitész, és ősz hármat asszony nevelte fel a csöpséget az meg egész hallónap együtt voltak a kis csikóval. Erősödtek, gyarapodtak. A fiúcska szinte a lóhatára nőtt. A fekete paripát hívták éjszaka léptének. A fiúcskát az éjszaka szemének, azaz zetének. Erősödött zete, ahogy teltek évei, izmosodott a kárja, élesedett az elméje úgy csuhant éjszaka léptével, mint a puszta fölött illanó tavaszi szél. Kárja még a legnehezebb íjat is játszva megfeszítette, s amit éles szemével célba vett, el nem hibazta. Ahogy cseperedett, s betöltötte hetedik esztendejét, gyönyörködve nézegette az ifjút, sátra előtt a szalfa termetű kalda, Agvitész. Nézte arcát, délcek tartását, aztán odaszólt őszhármatnak. Nézd meg, asszony, nem ismerőse néked is ez az arc és ez a tartás. Az öregisten nevére ez a kölyök szakasztott réva király, az arca a tartása. Nem is tanakodott tovább, nyergeltetett, s már indult is a puszta közepibe a király úr sátortáborába. Zete pedig ott tügetett mellette büszkén, nem is sejtve, hogy szülőatja elé viszik éppen. Heted napra elértek a fényes sátorpalotához. Réva király örvendezve fogadta régen látott vitézét. Hamar mésör került a kupákba, és friss, szárvas sült a tálakba. Amikor jól laktak, jót ittak, Komolyra fordította a szót Kálda agvitéz. Ajándékot hoztam, mondta. Egy eszes, erős fegyverhordozót. Van nékem fegyverhordozóm épp elég. De ilyen egy sincs. S azzal intett Kálda, és a sátorba lépett az ifjú zete. Megállt a király előtt egyenesen, peckesen. Elállt a szava az öreg Réva királynak, ahogy végigmérte az izmos gyermeket. – Ki ez a fiúcska? – kérdezte Kádától hálkán. Éppen hétesztendeje, sötét éjszakán egy éli dérc elorrozni akarta újszülött csikómat, de én nem hattam, áttam a bestének. Elejtette a csikót, de elejtette egy kőfésűt, s egy gyorsba bugyolalt csöpséget is. Zete volt a fiúcska, kit fiamként neveltem, szerettem és védelmeztem. Te erre már felpattant a király, árca piroslott az izgalomtól, ahogy megragadta az zetekárját. Hét esztendeje, azt mondod, barátom. Azt tudod -e, hogy éppen hét esztendővel előtte fiúgyermeket szült jó asszonyom, emő, de a gyermeknek nyoma veszett, Kálda csak dörmögött bajszálat, aztán megölelte zetét. Sejtettem én, király úr, sejtettem. Nem véletlen ez a hasonlatosság. Réva király elhúzta fiú ingét, s láss csodát, ott virított a nyílhegy alakú és a csillag alakú jel a gyerek melkasán. Te vagy az, a fiam vagy, suttogta aztán maga ahhoz a gyermeket. Jelek, hát itt vagy, megölelhetlek, szívemre szoríthatlak végre. Így került Jelek királyfi, mostan már zete, vissza Réva király sátor palotájába. De nem lehetett teljes a király öröme, mert hiába menesztett követeket a rifhegyek zordvidéke felé, keresnék meg a száműzött, ártatlan nagyasszony. A követek dolguk végezetlenül tértek vissza a pusztára.